Na Csumi, hamarosan megérkezem a helyre, ahova a mai videó készülni fog, és akkor gyorsan vázolom is, hogy ezúttal miről lesz szó, csak kerestem egy helyet, ahol megálltok itt szépen nekem, meg is van, új helyszín, és lehet, hogy végleges, nem tudom, mert most így ezzel is gondolkoztam, hogy lehet, hogy kéne egy állandó helyszín, nem mindig más volt. És ez itt most amúgy aránylag kényelmesnek bizonyul, de ez teljesen lényegtelen a mai videó szempontjából, szóval az igen. Szóval ma a TikTokról lesz szó, negatív értelemben. Én kifejezetten utálom a TikTokot, és ezt is el fogom mondani, hogy miért. És még egy kis apró részlet, én egyébként azt hiszem 2019 óta nem használom a TikTokot. Nyilván más short format, azt néha én is szoktam görgetni, YouTube shortot, Insta Reels, de nem tudok fél óránál többet eltölteni ezzel egy húzamba, mert nekem sok lesz. Sok lesz ez az inger, ami beérkezik, és nem tudok vele mit kezdeni. Nem kikapcsol, hanem csak még frusztráltabb leszek tőle. Abban az esetben is, hogyha autós videókat nézek. Közben itt az élővilág belezavart, de az első pont az, hogy miért van rossz hatással az alvásra a TikTok. Ugye, hogyha este lefekvés előtt pörgeted, akkor hát egyrészt, hogy a telefonodnak a képernyőjéből beérkező kék fény az fogja hitetni az agyad, de ahogy nappal van, így azt fogja veled éreztetni, hogy nem kell aludnod, mert miért kéne aludnod, nappal van, nincs itt az alvás ideje. A másik pedig az, hogy ilyenkor túl sok ingert kap egyszer az agyad, amit lefekvés előtt már nem fog tudni feldolgozni. Ezért lehet az, hogy másnap, mikor felkelsz, akkor így mentálisan fáradtnak érzed magad, és nyilván amikor ezt a fáradtságot érzed, ezt a mentális fáradtságot, akkor a legjobb megoldás megint csak azt látod már korán reggel, hogy ez az görgessük egy kicsit. Ez egyébként, hogy folyamatosan ilyen 10-15 másodpercre korlátozódik a figyelmed, az abban a szempontból is az, hogy nem fogsz tudni húzamosabb ideig koncentrálni, szóval lekorlátozódik 15 másodpercre az intervallum, amíg tudsz egy adott dologra fókuszálni. Szóval ha esetleg egy hosszabb tartalomnak a megtekintéséről van szó, vagy felfogásáról, vagy megértéséről, az frusztrációt is okozhat, és sokkal nehezebben fog menni, mint hogyha sose TikTokoztál volna. Plusz ez, hogy ennyire lerövidül a fókuszálási képességed, az a gondolkodásod, tehát a beszédkészségedet és a probléma megoldó képességedet is rontja, szóval szerintem egyáltalán nem éri meg. Másik pont ez az érzelmi túlterhelés, ezt saját magamon talán ezt tapasztaltam a legtöbbször, hogy az egyik pillanatban még valami vicceset látok, aztán görgetek kettőt is, bár van ami szomorú, aztán megint valami vicces, ez megint csak nem jó, mert ugye sok ingert kap egyszer az agyad, és nem tudja eldönteni, akkor most melyikkel foglalkozni, most a szomorút dolgozza fel, vagy most a vicceset, vagy most akkor mizu van. Ez rövid távon is aránylag hamar ki tud égetni. Legalábbis én ezt tapasztaltam, mint ugye, ahogyan a videó elején is említettem, én nem tudtam soha fél óránál többet így ezzel eltölteni. A következő pont az az identitásodnak a széthullása, széttöredezése, ugyanis akármennyire is ártatlannak tűnnek ezek a videók, lehetséges, hogy ez a saját identitásodra is rossz hatással van, mert tegyük fel, hogy látsz mondjuk egy edzős videót, és akkor mindenkinek azt fogod érezteni, hogy edzeni ilyen jó, edzeni olyan jó. De ez igazából akármilyen tematikájú videóra kivetíthető, abban fogsz élni, hogy ez úgy jó, tehát lehet, hogy mondjuk holnaptól kezdve azért fogsz úgy öltözni, mert egy TikTok videóban azt hallottad, hogy az jó lesz neked, és akkor itt több barátod lesz, meg akármilyen fasság. Ez amúgy elég szánalmas szerintem. És nem azt mondom, hogy azzal van a probléma, hogyha eljársz edzeni, de szerintem senki sem azért jár edzeni, hogy barátokra leljen. Persze feltétlenül lesz ott egy olyan közösség, ahová be tudsz illeszkedni, de a fő cél nem az volt, hogy te barátkozz. De, mint ahogy mondtam, ez bármire kivetíthető. A lényeg az általában az szokott ezeknek lenni, hogy azt éreztesse veled, hogyha te meglépsz valamit, amit eddig nem tudtál, akkor te tartozni fogsz valahová. Részben ez lehet igaz is, de nem kell az egész életedet átformálni emiatt is. Nem kell egy ilyen mástól látott szerepben élned. Értem ez alatt azt, hogy sokkal jobb, hogyha ezekre a dolgokra magadtól jössz rá. És
és megpróbálsz egyedül lenni, nem pedig ugyanolyan, mint mindenki más. És az utolsó, és talán a legszomorúbb pont az az önképed, az, hogy hogyan torzítja el a saját önképedet. Nagyon sok mindenkinek, sajnos az ismerősi körömben is látom ezt, hogy nincs megelégedve magával, főként lányok, és nagyon szomorú ezt látni, szóval talán emiatt gondolom azt a legjobban, hogy érdemes lehet letenni, vagy esetleg teljesen leterelni az alkalmazást, mert nem jó, hogyha folyamatosan azt látod, hogy más ilyen boldog, más ilyen szép, másnak ennyi pénze van, mit tudom én, azt soha senki nem mutatja, hogy mi kellett ahhoz, hogy oda eljusson. Soha senki nem mutatja meg, hogy mi kellett ahhoz, hogy annyi pénzt keresse, hogy ilyen-olyan helyeken nyaralhasson, és az agyad akaratlanul is mérni fog téged, tehát elkezded magadat mérni ezekhez az emberekhez, és azt fogod érezni, hogy nem vagy elég, ami elég szomorú, mert mindenki úgy tökéletes, ahogy van, nem szeretem a tökéletes szót használni, de mondjuk ki. Tehát te így vagy elég, ahogy vagy. Nem kell se szebbnek, se okosabbnak, se gazdagabbnak, se semminek se lenned. Majd jön minden magától, nem kell emiatt így bármivel is kevesebbnek érezned magad, azért, mert most még nem fekszik 100 milliárd a számlára. Szóval ettől emberileg nem megy kevesebb. Az, amit a képernyőn látsz, az egy idealizált világ. Az lehet, hogy nem is igaz. Annyi módja van már annak, hogy manipuláljuk a felvételeket, meg a képeket, hogy csak ezt is tudnám igazából szerintem holnap reggelig sorolni, de az AI-ról majd egy későbbi videóban. Most én köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, azt hiszem, hogy ennyit szerettem volna egy hirtelen megosztani veletek a TikTokkal kapcsolatban, és egyébként egy barátom az már letörölte a TikTokot, nagyon meg is dicsértem emiatt, hogy ezt meg tudta lépni, hogyha esetleg valaki ennek a videónak a hatására letörli a TikTokot, az írja le a kommentekben, sose kértem még ilyet, de kíváncsi vagyok. Sziasztok!